Sziasztok, srácok, lányok, mindenki! Ma addig játszunk, míg el nem érjük a Gold rangot. A rankedban nagyon jó lesz, utána majd jön lehetséges, hogy Diamondig elvisszük, addig játszunk. Majd utána Mythicig, ami aztán már nagyon nagy lesz. Hát, hogyha azután még Legendary-be is elhagyunk, akkor aztán már nagyon professzionálisan jók leszünk, de az szerintem nem lesz meg, mert 29 nap van már csak. És a Masters az meg már lehetetlen, nem is voltam soha Masters-es, és nem is leszek, legás se voltam még ezen az akkunton. Van másik akkuntunk, azon most Legendary 2-es vagyok, az sokkal jobb akunt, ott több karakter van, minden. Hát ez csak egy kicsi gyengébb, most lettem meg 10.000 kupás ezen a fiókon, most ezen fogok csak játszani, nem is fogok máson mostanában játszani. A tesóm az viszi tovább a másikat. Na, szerintem vágjunk bele, mert hát Silver 2-ből indulunk, ezt már megcsináltam, a bronzt, meg a Silver 2-ig elmentem. Szóval innentől már csak mi vagyunk. Előzőleg Lego 2-es voltam, mint láthatjuk. Hát azért szerintem egy elég jó season volt az, szerintem. Na lássuk, ide kit hozzunk. Szerintem én ide behoznák egy Shellyt, vagy inkább egy Ricót hozunk be. Hát tudom, ezen a karakteren nincsenek a legjobbak, azért vannak felfejlesztve azért jó karakterek. Most Kenjire gyűjtök, amúgy, szóval nagyon nem lesz. Amúgy már nem kell már sokkal a Kenjihez, Kenju, vagy nem tudom, hogy kell mondani. Úgy írják, hogy Kenji, most én máshogy mondom. Hát azért darálunk. Azért itt nem úgy van, hogy belépek egy meccsbe, aztán az első hely, minden. Meg hogy ilyen könnyen azért el leélni, hát mindent. Amúgy van idő ahhoz, hogy még valamit elérjél, de elég sok időbe kerül. Jó, mi is vagyunk. Most be kéne védeni ezt a Livit. És nem szabad csak. Túlni kell. De az atom. Hát. És meg is van. Ezt a egy kör pipa is. Na. Szerintem amúgy gyorsan meg lesz itt a Silver. Ezt mutatom. Itt van. Spike-ról jöttem át, mert tudom Spike, én amúgy nagyon szeretem Spike-ot, és ővel akartam játszani. De láttam, hogy Kenji mennyire OP, szóval mielőtt leírnád, hogy a komment, hogy Kenny, nem. Kenji, az jó, az úgy. Igazából már nem kell sok. Majd meg fogom venni
a Brawl Pass Plus-t. Szóval majd meg lesz itt. Minden Stardropot eddig nyitogattam, kis Stardropokat, nem jöttek jók belőle, de innentől minden Stardropot meghagyok, és lesz egy darab Stardropos videó, amikor minden Stardropot kinyitunk. A legendaritval fogjuk kezdeni, vagy majd meglátom. Abban a videóban be fogjuk klémálni a skineket is, meg mindent, és arról is lesz egy külön videó, amikor megveszem, ugye, már meg fogom menni előtte, és elvileg dob rajta egy kicsit, szóval, és itt ugye vagy kreditet lehet, 1000 kreditet, én azt fogom választani, mert hát nem tudok mást, de azt szerintem nem videóba fogom ezeket, hanem a többit azt nem fogom így videóba, hanem mindent ugye, így videón kívül, de na menjünk tovább, mert már elég sokat pofáztam, szóval robbanjunk is bele a következő mérkőzésbe, és akkor lássuk. Ide szerintem én egy krót hozok. Nem leszek a legjobb króval. A jó gír nincsen meg rá. Szóval van 3 akuntunk. A tesómmal van egy nagy akunk. Azon 33, hát ahogy látják, 33 000 kupán vagyunk. Jó, mondjuk én most inkább a meccsre kéne koncentrálni, majd utána ezeket elmondom. Elég... Aha. Jó, megöltük, szép. Szépen meg tudtuk ölni a Kenjit. Szerintem az amúgy eléggé erős. Jú, most átugrott, azért az fájt. Azt megkíséreltük. Hát nem ide kellett volna az ultit pazarolni, de hát majd jön az, mikor nagyon nagy baj lenne, hogyha ezt most ide letenné. Szóval azt, hogy jó, hát ezt mire észbe kaptam, a dealer csapatársaim lehozták, ezért robbanjunk oda nekik egy lájkkal. Hát 98-at kaptunk, lehetne jobb, na lássuk, hát jó szar. Mert egyszer vettem, nem tudom milyen indokból 20-valahány ezer ilyen token duplázó szal, ami nem lett jó, de szerintem Dynát behozok, mert most Dynázós kedvembe vagyok. Van a hyperem és minden. Most azért hoztam ezt a pörgőset, mert én nem szeretem nagyon ebbe a játékmódba, amikor le van fogyasztva az ember, mert nem, nekem az nem tetszik. Hát mondjuk jöttek ellenem is Dynamite-kal, Dinával, elkezdünk pörögni, aztán majd meglátjuk, be is jött a pörgős taktika. Pörgünk, mindegy kis nörgös. Nem tudom, minek beszélek ilyenekről. Bepörgünk. Hát azt szépen ki is nyílt, de ő is minket. Az a baj, hogy többet szedett be rajtunk. Hát azért. Aha, ezt bekaptuk. Na. Ez nem volt jó. Volt olyan egyik nap,
vagyis hát mentünk, és a tesómmal rankedott, és nagyobb kapunkon, és egyszer csak bejött egy olyan hacker, hogy még be se léptünk a játékba, de ő már lőtte a falakat, meg minden. Szóval, és így tudott mozogni akkor is, mikor mi nem, meg le is volt fagyva az egész menet, csak ő tudott mozogni, senki nem, szóval így megálltunk, és nem dobott ki, mert tudtunk úgymond lőni, de még nem is sebeztük a gyereket. Azért öljük azt meg, nem vagyok a legjobb Dynával, azért ezt el kell mondani. De nem rossz, aztán nagyon rossz vagyok, kifejezetten nagyon rossz vagyok Dynával ilyen mappokon. De amúgy nem vagyok annyira szar vele. Vagy csak már nem vagyok annyira. Már nem vagyunk annyira jó vele. Mert azért nem vagyok jó vele. Sőt, nagyon rossz vagyok vele. Szerintem, ha akartam volna se... Láttátok, nem fogyott le az ember. Vissza tudom nézni. De azokat ülvétek, aki izé van. Na. Hát ez jó szarkör volt. Szóval most nyertünk, azt szinte le is buktuk. Szóval ha most kezdtük volna a játékot. Szóval azt mondom, hogy hozzunk egy... Hozzuk Shellyt, nem. Csak inkább hozom a Dynát. Most vissza tudom bizonyítani. Bakker nem állítottam át. Be tudom bizonyítani, hogy nem vagyok amúgy olyan szar. Azért Silver 1-es a Dynám. De nem figyeltem. Szerencsére a Spike nálunk eléggé OP. Hát jó is lenne nekem a Spike-om. Spike-ot tudok játszani, mert másik karikon megvan, és nagyon jól játszok vele. Csak valamiért ezen az akkon nincsen, nincs meg. Több karakter megvan, akik később jönnek, mint így a izébe. Azért volt killem. Egy killem volt. Na, azért, mint látható, ott jobb felső sarokban azért játszogatok Dynával egy sokszor, de azért lehet, hogy szerintem, hogyha elérjük a Silver 3-at majd, az hány meccs múlva van? 2 meccset még kell menni, és meg is kéne nyerni. Erre a mapra kifejezetten a legjobb nekem a Dyna, de pörgőssel, és nem szeretem azt a Dyna Jumpot. Dyna Jump. Inkább ez, mert ez nekem sokkal jobb, szerintem.
De pedig most, mikor nagyon jó map van, akkor megy el. Szerintem lehet, hogy 20 percnél leállítom majd a videót. Még meglátom, hogy hány perces legyen a videó. Szóval most is rosszat hoztam. Nem tetszik, nem tetszik. Na, azért megvegyük azért. Nagyon elrontottam ezt. Most nagyon rákoncentráltam, szóval azért így sem volt. Szerintem amúgy a sok pofázósom miatt. Nem is baj. Így csendesebb voltam. Nagyon nem jó. Sőt, nagyon rossz nekünk ez. Ez így nem. Meg is van. Öljétek már, meg kell ölnetök. Nagyon rossz vagyok közelre. Nagyon szoros ez a meccs ez nálunk. Húha, itt aztán nagyon nagy dolgok vannak, és hát sajnos ezt innen már elvesztettük. Pedig minden nálunk volt, mert a Daryl nem rusholt volna mindenkire, nem ment volna rá mindenkire, akkor még jók is lehettünk volna. De hát sajnos nagyon visszabuktunk, még így is lehet 2 meccs alatt visszahozni ugyanoda. Nem, most ez az lesz a célunk, Silver 3-at el kell érni. Lehet, hogy videón kívül fogok, de amikor az utolsó meccs lesz, akkor biztos, hogy amikor az utolsó meccs kell majd a Diamondhoz, vagyis nem a Diamondhoz, amilyenek vannak velünk, azért amikor majd Still badass. Így lehet ez egy ilyen taktika.
hogy direkt rosszul játszok. És akkor úgy nem osztottam csövelhetibe. Nagyon védeni kell ezeket. Nagyon. Na azért nagyon pacakok vagyunk. Egy kill kell. Hát nehéz azért egy kill, de hát ha valakinek az extrém győzelem kell akkor. És egy együttes erővel meg lehet ezt csinálni. Azért ám, hát most, hogyha ezt megnyerjük, akkor elvileg meg is leszünk. Szóval remélhetőleg megnyerjük, és nem kapunk egy nagyon rossz pályát. Hát ez nem nagyon a kedvencem. Nem folyamatosan dajnálom. Tudjátok mit? Megfogom, és jövök Sandyvel. Igen, nagyon sok karakterem level 9-esen van hagyva. Pedig föl tudnám fejleszteni, de nem akarom, mert Kenjit akarom fejleszteni. Amúgy csinálni fogok majd egy klubot, amiben nagyon komolyan fogjuk venni a megopiget, meg ilyeneket. Van egy jó klub, amiben én benne vagyok. Tehát az mit ér? Ha. Ezt be is dobjuk oda. Nagyon komoly. Nagyon komoly, ami itt van. Nem, vissza. Nem jössz. Áj. Elpazaroltam a drága. Ja nem jöjjön, baj. Mivel olyan ez most, mint akár jobb. Ne! Megszerezték túl sokat. Túl sok időt vesztettünk ezzel el. Visszahozták, hát ezt kell mondanom, nagyon rosszul játszottunk. Valószínűleg nagyon erősen fogom meggondolni, hogy mit hozok. Ide biztos. Bibit hozhatok, de nem. Bullt hozok, nem tudom, majd megmutatom, hogy 600-on van a bull, 600 kupán van a bullon, nagyon elképesztő. Szóval lesz új neve lehet majd a csatornának, de nem biztos. Szóval megyünk és bum. Hát bullal nagyon jó vagyok, de úgymond az is úgy van, hogy távol nem jó bull, meg vannak countereljeik. Mint minden karakternek van counterelje. Ennek is van, csak nem olyan sok. Közelharcba tudom, hogy engem Edgar counterelje, én lehetek ezzel a karakterrel. Nagyon nem fogom már bejönni, de van mert ilyen és multi van és gyaláztak engem.
Az a baj, hogy ezt már visszahozni szinte lehetetlen. Szóval, hogy az nagyon-nagyon olyannak kell lenni, hogy húha. Azért ott bele nem mehetnének. Volt olyan, hogy 99%-ba hoztuk fel nulláról. De hát ez most nem volt itt. Szerintem nekem most ennyi lett volna ez a videóm. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, léci! Nagyon szeretném, hogyha meg lenne egyszer az 50 feliratkozó. Nekem az egy mérföldkövem. Szóval lesz egy 500-as, vagyis nem 500-as, 50 feliratkozónál face reveal lesz, szóval nyomjátok a lájkokat, a mindent, és hogyha ezen a videón meg lesz az, legyen egy 50 like, meg lesz egy héten belül ezen a videón, akkor minden egyes embernek, aki csinál, mindenkinek adok csatornatagságot, ott külön videók lesznek föltöltve majd. Szóval sziasztok! Hashtag 50 feliratkozó. Legyen meg léci PLS. Köszönöm a figyelmet. Sziasztok! Csumi csumi csumi!